Hát Szegeden itt mindig gyönyörű napsütés van. Nagyon helyes! Juppi! Sziasztok! Jaj, de örülök nektek, és örülök ennek a kis reggeli meetingünknek, mert mindenki, aki becsatlakozott, ilyen csodálatos, mosolygósan, sőt, Rita mögött a fény terjed szét, meg nálam is. Sziasztok! Jaj, de örülök nektek! Szóval itt vagyunk, csodálatos expansz terápia oktatókkal és leendő oktatónkkal, Ritával, akiről már mindenki azt gondolta, hogy már réges-régen tanított, hiszen abszolút létezed ezt az energiát, de azt szeretném, hogy mindenki egy kicsit mutatkozzatok be, és mutassuk már meg a világnak, hogy ez az expansz terápia, ez mennyire fantasztikus, és milyen csodálatos eszközeink vannak arra, hogy éljük az örömöt minden egyes nap, minden pillanatában. Úgyhogy ki szeretné átvenni a szót tőlem? Betty, úgy ragyogsz. Akkor kezdem én. Sziasztok, Kecskeméti Bettina vagyok. Hát nekem az Expense azóta is, hogy elvégeztem a tanárit, nagyon sok csodát hoz az életembe, és látom az embereken a változást, és látom azt, hogy nem csak én örömködök tőle, hanem a visszajelzések is olyanok, hogy mint amikor én éreztem azt az érzést, amikor kaptam a kezelést. Ugye most volt nekem áprilisban az első X-Pence tanfolyamom, ahova hívtam testeket is, hogy lehessen gyakorolni rajtuk, és kíváncsi voltam a véleményükre, hogy mit ad nekik. És volt olyan, hogy ezt minden percét élveztem, és volt olyan, hogy az egyik hölgy csak szombatra akart jönni, majd felült az ágyról, és azt mondta, hogy hát ő szíve szerint vasárnap is jönne, ha legközelebb jöhet, akkor ő mindenképp jön, tehát hogy bármikor lefekszik, és mondta, hogy neki egyébként nem mondta ezt nekünk, de pánikrohamai szoktak lenni, és amikor a szívnél van a kopogtatás, meg a boldogsághormon ütögetése, vagyis a csecsemőmirigy, akkor mondta, hogy jött fel neki ez a pánikérzés, hogy nem fog kapni levegőt, és aztán ez így szépen lassan így a következő kezelésnél azt mondta, hogy ezerszer jobb volt, tehát már nem jött rá az hogy most akkor be fog pánikolni, és így szépen oldotta ki itt a szív terénél ezeket a blokkjait, és ezt is olyan jó volt látni, hogy két kezelés után, vagyis hát ugye a nap folyamán, ahogyan mentünk, hogy mennyire könnyen oldódik ki mondjuk egy több 10-20 éve tartó pánik és depressziós roham. Úgyhogy, úgyhogy ez nekem nagyon-nagyon nagy visszajelzés volt, hogy szinte egy pár kezelés után ennyire könnyed, és hogy tényleg, ha ő ezt tudta volna, hogy ez az X-Pence, akkor ő jött volna hozzám előbb is, és amikor felajánlottam neki a kezelést, akkor, hogy úristen, most akkor mindig jönni fog, hogy ő ezt nem tudta, hogy miről maradt le, és hogy ez teljesen más, hogy ő ezt soha nem kapott még ilyen kezelést. Úgyhogy teljesen le kellett volna fotóznom, hogy milyen volt, amikor jött, és milyen volt, amikor ment, mert mintha két másik személy ment volna onnan el. Úgyhogy hát nekem, én nagyon hálás vagyok, hogy elvégeztem, és nagyon-nagyon várom, hogy még kik azok, akik szeretnék ezt az energiát az életükbe, és felszabadítani az örömöt. Igen, azért is kezdtük el, köszönöm szépen, azért is kezdtük el ezeket a kis videókat csinálni, mert senki nem tudja, hogy mi az, hogy expansz, ugye ez nem is magyar kifejezés, ez azt jelenti, hogy kiterjedni, beleterjedni a végtelen érzelmi potenciálunkba, de hogy ez mit jelent? Hát persze, megint egy valami humbug, energetikai kis akármi, de tehát, hogy ez nagyon komoly, ilyen több ezer éves technikákon, meridián, kínai orvoslás, akupresszúra, EFT, fényterápia, luminoterápia, illóolajok, mert mindjárt, úristen, ma még nem is használtam. Hol van? Itt van a kis extázis illóolaj. Bocsánat, én most ezt használom is, mert hogy isteni illóolajokat használunk,
ami azonnal elkezdi, 5 másodperc alatt eljut az agyunkig, és beindítja ezeknek a hormonoknak a felszabadulását. Úgyhogy ez egy olyan technika, amit én 2 évvel ezelőtt ismertem meg, vagy lassan, most már lehet, hogy 3. A Covid alatt voltam kint először Párizsban az oktatói képzésén, és én úgy beleszerettem, hogy most éppen itt vagyok Barcelonában, és tanári képzést tartok. Először Spanyolországban, most van itt először. Szóval abszolút mi vagyunk az elsők, ti vagytok az elsők velem együtt, akik ezt megmutathatják a világnak, és tényleg arra vágyom, hogy tehát hogyan tudjuk felpesdíteni az emberekben az öröm hormonokat, a boldogság hormonokat, és egy kicsit több örömet csöpögtetni az életükbe, mert hát azért szürke hétköznapokban elég sok morcos emberrel találkozunk szerintem Magyarországon az utakon, meg mindenfelé. Na, de nem is én akarok itten beszélni, hanem annyira jó, hogy most már mindenhonnan vagyunk, tehát Rita Szegeden van, Betty Sopronban vagy Győrben, Iza, te hol is vagy? Várpalota. Várpalotán, azt sose tudom, hogy hol van, de... A Székesfehérvár és Veszprém között félúton, úgyhogy tök jó már, 2 nagyváros. De jó, nagyszerű. Balaton felé félúton. Így van, Balaton is ott közel van, úgyhogy... És Iza, a másik Iza is, te meg Polgáron vagy, ugye? Igen. Meg Szentendrén. Úgyhogy tulajdonképpen... Mikor, hol? Úgyhogy tulajdonképpen szinte egész Magyarországot így szépen lefedjük, de hát még nem vagyunk elegen, sőt, vannak olyanok, akik most nincsenek itt, de van, aki Gyöngyösön van, meg lent Hollókő felé, Garábon, úgyhogy csodálatos kis csapat alakul, oktatói csapat, de még abszolút mi vagyunk az elsők. Viszont Iza, te voltál az első magyarországi oktatói tanfolyamon 1 évvel ezelőtt talán? Márciusban. Igen, 1 éve. És azóta mi történt veled, és milyen tapasztalataid vannak? Azon kívül, hogy Betty, te tanítottad először. És igen, és hálás vagyok. ragadós lett ez az öröm hullám. Igen, nagyon örülök, hogy itt van, és tovább választott, és hogy tanárá vált, mert egy csodálatos ember, és a ragyogása, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy tovább ment. Igen, az Expense tanárit 1 éve végeztem el márciusban, de magával az Expense-el én előtte találkoztam, és hát egy 2,5 éve jött a Magyarországra az 5 kontinens masszázs, és akkor, amikor tulajdonképpen bejött Magyarország az Expense is, akkor utána nekem ez egy ilyen mágnesesként energiaként, így betuppantok, és azt mondtam, hogy megyek, és nekem meg teljesen felforgatta az életemet, nagyon-nagyon sok lelki folyamatban segített a saját életemben is, illetve elindított egy úton, aminek persze tényleg kiterjeszkedés. Ahhoz, hogy valaki kiterjeszkedjen, nem mindenkinek mindjárt azt mondja, hogy egyből az öröm és a wow, minden szuper és gyönyörű, hanem van, amit előtte el kell engedni, vagy el kell indulni egy úton, hogy ez a kiterjeszkedés, boldogság felszínre kerüljön. Hát ezen én is elindultam, és csodálatos volt, amikor magamon is láttam, hogy voltak olyan dolgok, amiket előtte nem mertem meglépni, nem mertem kimondani, nem engedtem el magamból, azok egyszerűen csak azt vettem észre, hogy egy ilyen, és ezt nagyon sok vendégemnél is, mert utána ugye folyamatosan kezeltem, a legalapabb dolog, ami felszínre kerül, az, hogy elkezd valami olyan energia dolgozni az Expanse után az emberbe, ami így ki akar törni. És amit előtte elnyomunk, és nem akartunk elengedni, kiengedni magunkból, ez egyszer csak így bam, ha akarod, ha nem, ki fog jönni. Úgyhogy jobb, ha az ember kiengedi finoman, mielőtt még pofrobban. És én is ezt vettem észre magamon és a vendégeken is, és szépen elkezdett átalakulni mind a saját életem, mind akik hozzám jöttek. Most mondom azt, hogy voltak gyászfeldolgozások többen, akinek nagyon nagy segítség volt a gyászt elengedni, és hogy mentünk a kezelés után, főleg a 3., 4. után tapasztaltam azt, hiszen az Expanse-nél ugye a 4 alkalom, ami ajánlott, de van, akinél már egynél is egy teljes kiterjeszkedés volt, és annyira jó volt látni, ahogy egyre nagyobb az öröme, egyre nagyobb a felszabadultsága a lelkének, egyre jobban felvállalja önmagát, egyre jobban kimondja azokat a dolgokat, amiután nem tett. Ugyanakkor fizikálisan is jobb lett, voltak ugyanúgy nálam is a depressziós
pánikbeteg problémákból is, akiknek ez segített a felszabadításban, hogy jobban érezzék magukat. Voltak has problémák, tehát fizikálisan, mind a gyomor, mind a hasban olyan jellegű dolgok, hogy nem tudott elengedni, tehát tényleg fizikális gondjai voltak, és egy expansz kezelés után ez megszűnt, és nagyon szuper volt. Akkor nagyon sok olyan dolog volt, akik halogattak dolgokban az életükben, és ez ugye fizikálisan is lerakódott bennük, és nagyon sok egyéb fizikai dolog is van, érzelem is volt, ami nem jött ki, és ez is felszabadult. Volt olyan, aki nem mert lépni a munkahelyében, és például most is van egy olyan hölgy, aki minden kezelést kipróbált az 5 kontitól, de az X-Pence az lett a kedvenc, és olyan mértékben átalakult az élete a 4 vagy 5 kezelés után, hogy a munkahelyváltástól a tényleg nőgyógyászati problémák megszűntek, teljesen, ami egy zárkózó típusú ember volt, most ilyen felszabadult, vidám, teljesen, tényleg egy ilyen ragyogás jelent meg a hölgyen is, és tényleg az életében is, és ez annyira csodálatos látni, ahogy végigmegy az embereknek, tehát tényleg végigmennek ezeken a folyamatokon, tényleg egy 4 vagy 5 kezelés, ami Isten igazából segít, de mondom, van, ahol egy is, de ugye ez egy folyamat, nem véletlenül ajánlottak, úgyhogy legalább 4 kezelés, ahogy szépen megengedik, mert ugye meg kell valahol az embernek engedni, hogy tényleg kiterjeszkedjen, és fantasztikus volt, ahogy ez létrejön az emberek, hogy én nagyon hálás vagyok neki, nagyon sokat kezelek, mindegyikkel kezelek, de az X-Pence, szerintem az X-Pence nálam a favorit, és a legtöbb vendég arra jön vissza. Valahogy én most azzal tudtam az elmúlt időszakban jobban azonosulni, leginkább egyelőre. Úgyhogy én szívből ajánlom mindenkinek, és nagyon hálás vagyok, hogy ez bejött az életembe. És remélem minél több életébe bejön Magyarországba. Igen, mert te is azt mondtad, hogy nagyon sokan szomorúak, és vannak köztudatban egy ilyen, egyébként nagyon sokan nem tudják, hogy ez mit jelent. És nagyon szuper lenne, ha minél többen megismernék, és minél többen kapnának ebből az átalakító energiából, mint egy lepke, tényleg olyan, mint egy metamorfózis, és öröm, sokkal több öröm és boldogság jöhetne az emberekhez. Úgyhogy röviden ennyi. Fantasztikus. De egyébként beszéljünk már arról is, hogy mi is ez a kezelés, mert hogy itt csak beszélünk, hogy expansz terápia, és akkor azt gondolják, mit gondolhatnak az emberek, hogyha ezt mondjuk. Mert ugye most itt vagyunk élőben, és ráadásul nem tudtunk kimenni a hivatalos oldalamra, úgyhogy itt vagyok a barátaimmal, és mindenki lát engem, aki nem is tudja, hogy mivel foglalkozom. Szóval ez egy nagyon érdekes kezelés, egy nagyon érdekes terápia a fej, a mellkas és a hasnak az érintésével. Ugye ezek azok a központjaink, ahol a legtöbb idegvégződés van, és, vagy hát nem idegvégződés, de hogy a legtöbb neurotranszmitter, amik ugye közvetítik az információt az agynak, például ugye a hasban, meg a belekben meg van rengeteg olyan szervünk is, meg olyan neurotranszmitter, amik elkezdik termelni ezeket a hormonokat, és tényleg annyi idegsejt van ott, több, mint ami az agyunkban, és az összes érzelmi lerakódást, ahogy Iza is mondta, ott tárulunk el minden megemészthetetlen problémát, gondot, traumát, drámát, fizikálisan is, ugyebár az az emésztésnek a testrésze, és emocionálisan, tehát érzelmileg is, és amikor a hasat masszírozzuk, olyan kedvességgel, olyan törődéssel érintjük a testet az egész terápia során, amit sokan lehet, hogy egész életükben soha nem tapasztaltak meg, tehát sokszor átölelve masszírozzuk a testet, és egyébként én nem vagyok masször, én közgazdász vagyok, meg projektmenedzser voltam, meg coachinggal foglalkozom, és egészen véletlenül csöppentem bele ebbe a valóságba, vagy a masszázsnak a világába, de azonnal beleszerettem, és azt mondtam, hogy úristen, ez ajándék az én testemnek, azért is mentem ki Párizsba a tanfolyamnak, hogy a saját életemben még több örömöt hozzak magamnak, és amikor én boldog vagyok, és az a kisugárzás vagyok, akkor szerintem tényleg az egész környezetemnek ajándék tudok lenni. Tehát
ajándék nekem is, meg ajándék azoknak, akiknek a tanfolyamokat tartom, meg akiket kezelek, vagy amikor cserélünk, imádok cserélni is, mert akkor ajándékozunk is, és kapunk is ebből az energiából, és azért így feltöltődve indítani mondjuk egy hetet, hát az valami varázslatos. Úgyhogy tényleg, Rita, te is kaptál, amikor múltkor Szegeden voltam, akkor kaptál ilyen kezelést, úgyhogy mesélj nekem arról, hogy neked milyen élmény volt. Igen, most itt én vagyok a kaputojás, aki még nem oktatója az Expanse Therapy-nak, de hamarosan, mert jön Szegedre Bori, és meg fogja tartani ezt a csodálatos kurzust itt Szegeden, úgyhogy kezelőként, mint oktatóként is jelentkezhettek. Igen, amikor múltkor itt voltál, és a Vibe Coach-zal, és tartottál tanárit, akkor kaptam ebből egy kis ízelítőt, szóval kaptam egy kezelést a Boritól, és nekem nagyon érdekes volt, nagyon izgalmas. Főleg amikor volt ez a szembevilágítás, az nekem ott nagyon sok mindent felhozott. Jöttek fel félelmek, azt éreztem, illetve ilyen szorongást kezdtem el érezni akkor, amikor ez a fényterápia, vagy nem tudom mi ez a része a kezelésnek, és de utána viszont teljesen kisimult. Szóval teljesen elmúlt. És amikor fölkeltem a masszázságyról, akkor egy nagyfokú könnyedséget éreztem. És olyan, mintha felszabadultam volna, mint hogy ott megtörtént volna valami elengedés. És ezt éreztem is a testemben, hogy így kiterjeszkedik, hogy ilyen mint hogyha így valami így elment volna. És ez egy nagyon, nagyon jó élmény volt. Nekem érdekes volt, nagyon érdekes volt. Izgalmas volt az a nem is tudom, hogy meddig tartott a kezelés, 40-45 percig. Úgyhogy nekem nagyon jó tapasztalataim vannak, így magam részéről, úgyhogy köszönöm, örültem, hogy ízelítőt kaphattam belőle. És hamarosan te is taníthatod. Igen, De igen, jó. igen. Annyira örülök mindig, amikor újabb és újabb oktatók vannak, mert még nem vagyunk, még 10 sem vagyunk Magyarországon, úgyhogy egyáltalán nem telített a piac, de úristen, mi kellene hozzá, hogy ez elterjedjen, és tényleg ebből az örömteréből működjünk. És Iza, te is úgy jöttél Budapestre, hogy a múltkori tanfolyamra utolsó pillanatban, de nagyon-nagyon vágytál rá, hogy ott legyél, és akkora élmény volt, nem? Az a 4 nap közösen. Abszolút, igen, igen, igen. Én igazából nem tudtam, hogy mire számítsak, tehát fogalmam sem volt erről az egészről, hogy ez hogy is néz ki. Annak ellenére, hogy én is masszírozok, és aromaterápiával is foglalkozom, de ez teljesen más volt, és tényleg meglepett, hogy mennyire felszabadultabb voltam utána. Tehát nem sok masszázsban volt részem, mert ugye én szoktam általában masszírozni, de amikor nekem ez Bori, én voltam olyan szerencsés, hogy rajtam mutattad be a hasi részt, és tetőtől talpig bizseregtem. Tehát ez azért ritka érzés, és fú, borzasztóan élveztem. Úgyhogy alig várom, hogy majd újra mert ugye megbeszéltük, hogy csereberélünk. Na, egymáson. Úgyhogy én azt nagyon várom, hogy egymáson gyakoroljunk újra, úgyhogy ezt majd valamikor beszéljük meg. Még nem sok alkalmam volt alkalmazni ezt a masszást másokon, mert közben más területen is ugye mi mozgunk, de a visszajelzések nagyon jók voltak. Tehát mindenki azt mondta, tehát volt, akinek fájdalmas volt, több helyen is, tehát akár a szívnél, akár a hasi résznél, tehát ott feljöttek komoly dolgok, és tök érdekes volt, mert ugye amikor én tanultam, akkor tudod, mindig a Núbia mondta, hogy hogy az a kontroll, meg minden, és pont akin csináltam, ő is azt érzékeltem, hogy végig figyel, hogy mi meg hogy, de azért ő saját magát figyelte, hogy milyen érzések jöttek fel benne. Úgyhogy jók voltak a visszajelzések.
Igen, és egyébként fantasztikus, hogy tényleg mondjátok, hogy mindenki mással foglalkozik, tehát vannak, akik könyvelők, vagy nem tudom, multicégnél dolgoznak, meg te is üzleti dolgokkal foglalkozol, és mégis ez annyira felszabadító, akár hobbiként is, meg egyáltalán, tehát úgy átalakul az embernek az élete, amikor belecsöppen ezeknek az energiáknak a világába, és valahogy olyan függővé válunk, hogy igényeljük azt, hogy legyenek ezek a cserék, meg kapjunk mi is, mert hogy olyan Abszolút. ritkán tudunk befogadni energiákat, és nem csak energiákat, hanem hogyha hajlandóvá válunk befogadni mindent, akkor azáltal kitágul az életünk, és óriási ajándékok leszünk. Tehát annyiszor azt gondoljuk, hogy hát hogyha ha befogadunk, akkor önzőek vagyunk, mert akkor az csak rólunk szól. De egyáltalán nem így van, mert hogyha te jól érzed magad a bőrödben, akkor sokkal többet tudsz adni, sokkal nagyobb ajándék vagy másoknak is. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon nagy szüksége van az embereknek arra, hogy kapjanak, és annak idején én sem engedtem meg magamnak, hogy kapjak mondjuk masszást, csak akkor, hogyha úristen, fáj a hátam, muszáj elmennem, mert hogy nehogy már magamra költsek, de ahogy ez így megváltozott, sokkal többet teremtek, és sokkal kedvesebb vagyok a testemmel, és ez annyira fontos, hogy szeressük ezt a csodálatos lényt, aki itt van velünk az egész életünkben. Úgyhogy nagyon, nagyon hálás vagyok nektek, meg hogy tényleg ezt képviseljük. Mi vagyunk itt az első úttörői, a boldogság nagykövetei, vagy hívhatjuk ezt bárhogy is. Viszont azt szeretném kérdezni, hogy tudjátok-e már, hogy mikor lesz legközelebb tanfolyamotok, meg hol, hogy az emberek megtaláljanak titeket, és jöjjenek, és próbálják ki ezt a kis fura új dolgot, ami itt van Magyarországon, és itt becsöpögtetjük a kis örömnek a hullámait. Úgyhogy Betty, te tudod, mikor van már tanfolyamod? Mikor lesz a következő? Igen. Nekem Győrben lesz, május 25-26-án a következő Xpanse tanfolyamom. Úgyhogy nagyon várom, meg még ezzel kapcsolatban a hölgy, aki jött hozzám, az Mexikóba ült a tengerparton egy elvonuláson, és egyszer csak meglátta az Xpanse-nek a hirdetését, és azt mondta, hogy ő nem nézett semmit, annyira hívta az energia, hogy azt mondta, hogy ő jön. Most ezt nem nagyon hallottuk, csak én nem hallottam. Akadozott Én a sem netet. hallottam. Én sem hallottam. Igen, akadozik a net. Ki hol meg az energia, és aztán utána talán most? Most jó? Most jó? jó lesz. Igen. Nem tudom, Mexikóig, hogy jön a tanfolyamodra. Igen, hogy jön a tanfolyamra, és utána pedig a visszajelzés az, hogy ez nem a pénzről szól, hanem ez valami sokkal több annál. Tehát, hogy ugye maga a tanfolyam, hogy ez, tehát, hogy nyilván, hogy pénzbe kerül, de az, hogy ez neki teljesen nem arról szólt, hogy ez valami sokkal több, mint az, hogy kifizetsz egy tanfolyamot, valami sokkal többet adott neki, és ez nekem megint egy olyan visszajelzés, hogy tényleg az energiát követi az ember, és az energia hívja, hogy van vele dolga. Úgyhogy ennyit szerettem volna még mondani. Igen, ez fantasztikus. Egyébként pont ugye, amikor itt volt Budapesten a tanári tanfolyamot tartottam, ez mikor volt, talán egy hónapja lassan, és volt egy résztvevőnk, úgy látszik, ez a latin-amerikai vonal nagyon tud kapcsolódni ezekhez az energiákhoz, igaz, hogy a te résztvevődő magyar csak éppen Mexikóban volt, de volt egy résztvevőm Venezuelából, aki, ahogy említetted, hogy nem a pénz számít, mert hogyha valamire vágysz, akkor azt létre tudod hozni, és meg tudod teremteni. Úgyhogy ő úgy jött el, hogy csak hallott erről, és azt mondta, hogy neki ez kell, és ő ezt tanítani szeretné Venezuelában, de azért ott nyilván teljesen más a gazdasági helyzet, meg az árak, meg minden,
és képzeljétek el, hogy eladta a teheneit azért, hogy itt lehessen ezen a tanfolyamon, és most már meghívása van Uruguayban, meg amikor hazafele ment, akkor Madridban megállt 2 hétre, és akkor elment még ide-oda, mert hogy meghívták a barátai, hogy jaj, mondd már el, hogy mi ez, hogyha ilyen messzire utaztál ezért a kezelésért, vagy hogy megtanuld, akkor nekünk is mutasd már meg, hogy mi az, amiért érdemes volt ekkora áldozatokat hozni, és hát Betty, te is láttad, meg Iza is, ugye részesei voltunk ennek a folyamatnak, amin ő végigment abból a szerénységből, és nehézségekből, és kicsit az áldozati szerepből, tényleg, ahogy megnyílt neki a világ, és a lehetőségek, és egy új szakmával ment haza, amiből valószínűleg 100-szor annyi tehenet fog tudni venni, mint amennyi a befektetése volt önmagába. Szóval fantasztikus, hogy az emberek elköteleződnek, és választják azt, hogy belelépnek az erejükbe, és belelépnek abba a potenciálba, ami bennük van, mert tudják, hogy óriási ajándék és hozzájárulást tudnak lenni a világnak. Szóval ez annyira fantasztikus, és olyan megható volt, és még mindig olyan szintű hála van a szívemben azért, hogy tényleg nem a pénzről szól. És nekem is vannak, amikor ott vannak 20 a tanfolyamon, vannak, amikor csak 2-3, és most is itt vagyok Barcelonában, és elég sok mindenkinek komoly gondja akadt, és nem tudott eljönni, és akkor kérdezték, hogy miért nem mondtam le. És mondtam, hogy nem mondtam le, mert annyira imádom, és csak benne lenni ebben a térben, és ebben az energiában, ez sokkal többet teremt, mint a pénz. És tényleg itt vagyok a csodálatos napsütésben, a tengerparton is olyan csapat gyűlt össze itt Barcelonában is, hogy végtelen hála árad szét bennem. Úgyhogy ezért érdemes ezt csinálni, és amikor létezed az álmaidat, amikor éled azt az életet, hogy ajándék vagy, élvezik az emberek, amit adsz nekik, jól élsz belőle, meg tudod teremteni a bőséget. Én nekem mondjuk az utazás a mindenem, tehát az, hogy utazhatok, az a legnagyobb ajándék, és hát álommunka, álomélet az, amit ez adhat az emberek életébe. Úgyhogy, tényleg ajándék. És Iza, neked mikor lesz az első vagy igen, az egyik Izának az első tanfolyama, hogyha tudod már. Nem tudom. Még nem. Valamelyik kötök. Ja, már mondtam, hogy nem tudom, hogy melyik, Iza. Akkor mondom én, jó? Nekem lesz most június 1-én és 2-án egy hétvégi, ugye, hétvégi időpont, június 1-2 lesz Várpalotán tartok egy X-Men's Therapy tanfolyamot, és lesz egy 5 kontinens, ha azt is mondhatom, egy 5 kontinens masszázs tanfolyam, az pedig Budapesten lesz június 8-án és 9-én. De jó, ugye mindenkit itt vagy, akkor szóljál. Oké, mindenképpen. Úgyhogy nálam ez a 2 következő alkalom, és szeretettel várok mindenkit, akit hív az energia. Fantasztikus. És akkor másik, Iza, te meg még nem tudod? Még nem, nekem most szeptemberig az összes hétvégén foglalt, úgy néz ki, úgyhogy azok kilőve, tehát ha lesz, és akkor csak hétköznapra tudom majd, de még más feladataim vannak, úgyhogy még ezt nem tudtam beilleszteni. Nem baj, de egyébként, ami késik, nem múlik, meg lehet, hogy kérni fogják az emberek, hogy jaj, Léci, mutasd már meg, hogy mi ez. Az meg a másik, igen. Úgyhogy sokszor nem is kell meghirdetnünk, mert kifejezetten kérik, hogy én is úgy mentem Szlovéniába, meg Moszkvába most, hogy mindenki mondta, hogy normális, hogy Moszkvába utazol. Na igen, lehet, hogy pont ott van a legnagyobb szükség ezekre az öröm és boldogság hormonokra, és hát ott is hihetetlen, hogy micsoda felszabadulások, meg érzelmi elengedések történtek. Úgyhogy mi megjövünk Szegedre. Mikor is? Május? Május 30-31, június 1-2. Igen, és ott is lesz kezelői képzés is, hogyha valaki csak bele szeretne kukkantani, hogy mi ez, vagy csak saját magáért, önmagáért szeretne eljönni, és aki meg szeretné, az pedig a 4 napos tanfolyamon akár oktatóvá is válhat,
és beépítve ezt a mindennapjaiba, vagy a praxisába, vagy valami teljesen mással foglalkozik, és új szakmát kapni, tehát azért ez nagyon fantasztikus dolog, hogy 4 nap alatt egy teljesen új, nemzetközileg elismert diplomával a világ bármely táján lehet ezeket a tanfolyamokat tartani, úgyhogy ez óriási ajándék szerintem. Hát hogyan válhat valaki egy új szakmának a tulajdonossává 4 nap alatt, és azért ezt kérdezik is néha, hogy na jó, de hát 4 nap alatt meg lehet tanulni. Igen, meg lehet, mert ez egy olyan fix, tehát megtanulod a kezelést, megtanulod a lépéseit. Nyilván nem tanulunk anatómiát, meg nem megyünk bele a kínai orvoslásnak a tudományába, hanem csak megtanulunk egy mozdulatsort, és egy szemléletet, amit könnyedén nyilván kell gyakorolni utána, de videó van, egy kézikönyv nagyon-nagyon részletes leírással, és sok gyakorlással abszolút elsajátítható 2 nap alatt is, meg 4 nap alatt is ez a tudás, és az, amit ad, az meg azt gondolom, hogy felülmúlhatatlan. Úgyhogy nekem ahogy Iza is mondta, az egyik kedvencem, és imádom csinálni, adni, kapni, részese lenni, és egy olyan közösséget is építünk, ami szintén fantasztikus, hogy valahova tartozni, akik az örömből működnek, és nem a panaszkodásból, meg a problémákból. Úgyhogy bárki, aki kedvet kapott, sok-sok szeretettel várunk mindenkit, és köszönöm szépen az időtöket, mert mindenki megy, azt hiszem, a dolgára, és mégis összekapcsolódunk, és itt vagyunk együtt közösen. Úgyhogy köszönöm, és úgy várom, hogy megölelgesselek titeket, úgyhogy valamikor kéne egy ilyen nagy cserét, vagy kipróbálási lehetőséget is szervezni, majd beszélünk meg mindenki, aki most nézett minket, ti meg figyeljetek minket. Van is egy csoportunk, az Expanse Therapy Hungary, a magyarországi Expanse Terápia közösség a Facebookon, úgyhogy gyertek és nézzétek, mert ott van az összes info erről, hogyha többet szeretnétek megtudni. Nektek meg csodálatos, ragyogó napot, mint Rita ott a háttérben, ahogy a napsütés beragyogja a szobádat. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy mindenki itt voltatok, hogy összekapcsolódtunk, és csodás napot! Köszönjük szépen mi is! Köszönjük mi is! Köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok, szép napot! Hello! Mindjárt jönnek a résztvevők, úgy várom őket! Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!